Rengeteg szervezési probléma, ugye a zsenévelmi egyebeknek kapcsolatok, ezt csak szerettem volna előrejelezni. De a lényeg az, hogy a mita mondja Zeus atyához, Bakusz fiam, gond van. S mi lenne azt érteni? Bakusz fiam, a Kárpát-medencében, így Erdélyben is, a pálinka fogyasztás nagyobb, mint a borfogyasztás. Az előbbi 41, az utóbbi 35%. Pedig a pálinkának istenes is. Bakusz fiam, szállj le a földre, és népszerűsítsd a bort. Mondá ő, rendben, Zeus atyám, felállt. Ugyanakkor a kezemben nyomott egy sürgősségi rendeletet. Atyám, amely így szól. Közkegyelemben részesülnek az elzárt és még el nem zárt borívók, nemre és nemzetiségre, életkorra való tekintet nélkül a bűncselekményre. Ugyanakkor egy javaslatot is megfogalmazott Zeus atyám, amely szerint az Egyesült Államok elnökének azt javasolja, hogy az államok és Mexikó közötti határt építsék meg boros hordókból. Mondtam, we make the wine great again. Újra nagyjá tesszük a bort. Az egyéb elhúgy híres erdélyi borász Csávosi György a bordicsérete színű művéből szeretnénk idézni. A bor újra álmodja a szőlő virágzását, a nyári gyümölcsök testvérillatát, az augusztusi füvek esti leheletét és a felettük villanó csillagullás, a mézes lábú darasak nyomát, az októberi alak fanyarpáráit, a szüretelő lányok bőrének sziromsimaságát, az erjedés lázrohamait, születésének nyers, csípős adrásavát, fiatalságának zamatpazarlását, a hordókat töltött reményeinek nemesítő magánával, hogy mindezt a palacba, mint lepke a bába, szépségé varázsolja, és nekünk ajánlott vissza. Mert társunk, múzsák, spajtásunk ő, és ha Isten minket az ő képére teremtett, mi a bort a sajátunkéhoz igazítjuk, és önmagunkat keressünk benne. Az idézet bezárt. A könyv, amely kiadatott, címe nem érdekes, csak a kiadó ezt írja. Európa kiadó. És akkor csodálkozunk, hogy jönnek. Csak ilyen későre. Mert 1956-ban volt kiadva. Gárdonyi Géza a bor legendája című írásában így játszadozik. Szólt az Isten. Kedves fiam, itt a szőlő, kóstold meg, hogy jó ég. Felelt Noé, megöregedtem, de ilyen jó bogyót még nem ettem. Szólt az Isten, kedves fiam, Noé, a csípős hús, hadd lássuk, hogy jó ég. Felelt Noé, ihaj, csuhaj, sári! Három Isten kezdek imádlálni. Szólt az Isten. Kedves fiam, Noé. Hát az óbor, hadd lássuk, hogy jó. Felelt Noé.
visto me che ha avuto, gli ha la porta. Non mi lo conduco. Quello che ha lei mi chiede tu lo sai o buono il mio così. O per i zili, meglio di tua chiosa. A volte si vuole. Perché ti abbraccio parte bene benissima Bacchus dice il Isten in tu lumi e tu in automatico mi consulcio il gatto e so io ubur tista ubur zomor ciò d'as bur topi fifile sto sempre tulle busca pato Téged dicsőítünk, dal, egyre többen, s méltó is vagy erre te, most, s minden időben. Most egy pár percen ezelőtt érkezett meg Bacchus atyának a üzenete. Igen, most jött Bacchus atyának. Köszönöm szépen! Biztos kiszállt a turka. Nagyon jó, meg kiszállt az embernek a turka. Köszönöm szépen. Nagyon jó. Tehát Deus atyánk évtértékelő beszélde a magyar és a székely borfogyasztás tekintetében. Tisztelt hölgyeim és uraim, kedves barátaim! Szeretettel üdvözlök minden bolygót! Jó eredményeket értünk el a borivásban. A bolygók tábora nő. A borivás tökéletesen működik. Magyarország megvédi a bolygóit. A borászat erősödik. A borivás sikeres kell legyen továbbra is. Tisztelt hölgyeim és uraim, kedves barátaim, határon innen és túl. Nem játék. Nem játék. Minden szép és jó, de senki sem mondja még nekünk, hogy milyen bort ígyunk. Szembe kell néznünk a globális borivás kérdéseivel. 2017-ben a borivók tábora fel fog látszani a pálinkaivók ellen. Meg kell adózni a pálinkai mindenivókat. Meg kell fékezni az illegális borivás. Fejleszteni kell a meleg és a melegek borivását. Továbbra is önálló bolygó politikát fogunk folytatni. Hajrá magyar borász! Hajrá magyar bolygó! Ele vai até a bola.